jó érzék. Az utcasaroktól nem messze, Bing ma a barátaival játszik kedvére. Mindent megittam! Én is! Üres! Olyan hangot adtok ki az üdítős dobozokkal, mintha fütyülnétek. Paula doboz nélkül is tud fütyülni. Hogyan tudsz fütyülni? Ó, először összeszorítod az ajkaidat. Így. Aztán veszel egy nagy levegőt. Aztán finoman kifújod. Még egyszer. Ajak összeszorít, mély levegő és fúj. Ó, nem könnyű. Nehéz. Bizony sokat kell gyakorolni. Neked jól megy, Flop? Igen, megy, de Paulának jobban, mert jó érzéke van hozzá. Mi az az érzék? Az érzék az, amihez értesz. Paulának jó érzéke van a fütyüléshez. Flop jó érzékkel tud játszani a szanszulán. Nekem is van érzékem? Persze, mindenkinek van valamihez, csak meg kell találnod. Nekem is van, nekem a trombitáláshoz van érzékem. Figyelj! No hát! Én is kipróbálom. Én is. Nem sok érzékünk van a trombitáláshoz. Nem könnyű ormány nélkül. Nekem is van érzékem. Én ilyet is tudok, figyeljetek! Bicsi, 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 bába! Próbálom én is! Bicsi, bicsi, bába! Bicsi, bicsi, bába! Gyorsabban mozgasd a lábadat! És valod körbe! Gyorsabban! Kezdj el pörögni! Mondd csak, hogyan lettél ilyen jó a földön pörgésben, Bandó? Érzékem van hozzá. Nekem is kell érzék. Hisz neked is van, Bing. Hol? Honnan tudom, mihez van érzékem? Próbálj ki új dolgokat, és akkor rájössz. Tudom már. Lehet, hogy ez az. Ó, jó érzéked van az egylábon álláshoz. Nézd az érzékemet! Nekem is van érzékem! Nekem is! Jó, nézd! Ehhez is van érzékem! Ó, nagyszerű! Tényleg? Jó érzéked van a lábdoboláshoz! Ezt én is tudom! Figyelj! Én is! Baba bucsibú, baba bá! Mindenki tud lábdobolni, Pandó. Ó, én saját érzéket szeretnék. Ó. Tudom már, mit szóltok ehhez? Ó, látod, jó érzéked van a szájblablázáshoz. Mindenkinek van érzéke a szájblablázáshoz. Igen, de nekem mihez van? Ó, megtaláljuk. Próbálj most mást. Ó, ó, tudok ilyet is. Értem. Jó érzéked van a nyuszi bukfencezéshez. Nyuszi bukfencezés, az volt. Nekem is van hozzá érzékem. Nekem is. Van még nyuszi bukfencezős érzékem is. Ezt figyeld, Flop. Vigyázz, Bing. Vigyázz, Pandó. Jól vagy, Bing? Jaj. Ne haragudj, rányuszi bukfenceztem a füledre. Ó, szegény Bing. Ó, te jó nyúl. Nagyon fájhatott. Pandó rám taposott. De nem szándékosan. Nem tudta
tudtam, hogy ott a füled. Semmi baj, Pandó. Nem akartad őt bántani. Jobban érzed magad? Lássuk csak. Mi volt ez a zaj? Milyen zaj? Ez a pukkanó zaj. Melyik? Ez? Igen, ez! Puk, puk! Én is megpróbálom. Az én füleim nem tudják. Most én jövök. Neked hogy sikerül? Hát így. Binged, bámulatos. Akkor ez az érzékem, Flo? Igen. Megtaláltad az érzékedet. Örülök, Bingyuszi. Sziasztok! Ma az érzékünket kerestük, de én nem találtam az enyémet. Ezért kipróbáltam több mindent. Aztán Pandó rábukfencezett a fülemre. És nagyon fájt. De nem baj, mert megtaláltam az érzékemet. Jó érzékem van a fülpukkantáshoz. Látjátok? Biztos, hogy mindenkinek van érzéke valamihez. Csak addig kell keresni, míg meg nem találjátok. A jó érzék amolyan Bing szokás. Neked mihez van? Ajándékkészítés. Az utcasaroktól nem messze Bingnek ma ajándékkészítés a terve. Ó, na hát, levelek! Tessék! Ez neked jött, Bing? Nekem? Szula küldte? Nyisd ki és nézd meg! Ez tényleg Szula küldte? Szulától jött. Azt írja Bingnek Szulától. Nagyon szép! Én is készíthetek neki? Persze! És később átadhatod, ha átmegyünk játszani. Rendben! Szóval, mi kell hozzá? Papír. Rózsaszín. Azt nagyon szereti. Kréta. Ó, és dekoráció. És ne feledd a ragasztót, hogy össze tud ragasztani. Hopp. Kréta. Mit rajzolsz rá, Bing? Magamat. És Szulát. És egy tündérvaráspálcát. Szula szereti a tündéreket. Kész. Tündérvaráspálca tetszeni fog neki. És ezután? Csillogó. Szula oda van a csillogóért, és mindig tesz a rajzaira. Jó ötlet. Itt a ragasztó. Jöhet a csillogó. Tap, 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 tap. Tap, tap, tap. Kész. Szula nagyon fog örülni. Bizony. Nos, ha már kész a rajz, rajta a csillogó, most mi jön? Bla, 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 bla. Hú, tészta! Szula szereti a tésztát. Bizony. És Szula a masnis vagy a csabartésztát kedveli jobban? A masnisat! Szula szereti a masnikat. Köszönöm, Flop. Tud, tud, tud. Tud. Ragasztó. Puty, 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 puty. Elég lesz már. Nem kell olyan sok arra a papírra. Puty, puty, puty. Puty, puty. Kész. Ó, ez még nem száradt meg. Ó, lecsúszik a tészta. Tartsd vízszintesen, amíg meg nem szárad. Így. Próbáld újra. Akkor a tészta rajta marad? Igen, persze. Tap, tap. Maradj ott, tészta. Szula imádni fogja. Akkor most mi jön? Ó, Szula szereti a tollat. Nagyon. Toll. Van sárga is? Hápinak való. Igen, ez egy sárga. Ragasztót. Puty, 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 puty. Puty, puty, puty. Egy toll nekem.
egy toll szulának, még egy, még egy, még egy. Bum! Kész! Csodaszép lett, Bing. Elkészült? Igen, átvisszük szulához. Már meg is száradt? Meg. Már elég száraz. Induljunk. Várj még egy kicsit. Elfelejtettünk követ rakni szulá pálcájára. Bizony. A kő nem maradhat le. Keres egyet gyorsan. Ó, ez jó lesz. Ez biztos tetszeni fog neki. Nem jön már belőle, Flop. Akkor hozok még. Ez tele van. Még jó. Köszönöm, Flop. De nem jön ki belőle, Flop. Segítsek kinyomni? Ne, egyedül is megy. Jaj, ne! Minden tiszta ragasztó lett. Te jó nyúl, tényleg mindenhova folyt. Ó, Flop, most csúnya lett az egész. Ó, nem olyan csúnya, Bing, csak ragasztós. Ha erősen nyomod a tubust, az ilyen megesik. Nem nagy ügy. Így nem fog szulának tetszeni. Még nincs is befejezve, Bing. Mi más szeret még szulá, amit rárakhatunk a ragasztóra? Szereti a csillámot. Igen, rakjunk rá csillámot. Hozom. Itt is van. Óvatosan bánj vele. Ó, csillámok. Kész lett? Kész. Nézd meg. Gyönyörű lett. Szulán nagyon boldog lesz. Örülök, Bing Nyuszi. Menjünk, adjuk oda szulának. Szaladj! Sziasztok! Szulá küldött nekem egy lapot, és én is készítettem egyet neki. Raktam rá tésztát és csillogót, követ és tollakat is, mert Szulá ezeket szereti. De a ragasztó... És a rajz csúnya lett, én meg szomorú. Ezért a ragasztó csillámmal szórtam le, és a kép csodálatos lett. Ha te is azt hiszed, elrontottál valamit, talán még nincs is kész. Az ajándékkészítés amolyan Bing szokás. Nagyon tetszik!